A rendelés.hu segítségével gyorsan és kényelmesen rendelhetsz az összes olyan étteremből, amelyik az általad megadott címre szállít. Kezdjük a címed megadásával. Ehhez kattints a nagy piros regisztráció gombra. Töltsd ki az űrlapot, és ha elfogadtad a felhasználási feltételeket, akkor a regisztráció gomb megnyomásával léphetsz tovább. Itt a szállítási címet kell megadnod, ahová az ételeket szeretnéd rendelni. Az elnevezés rubrika arra szolgál, hogy egy általános nevet adj az adott címnek, ha több címet fogsz használni. Először a város nevét add meg, utána jön az irányítószám, majd az utca neve, végül a házszám. A következő mezőbe írd be a kapucsengőt. A további információ rubrika arra szolgál, hogy bármilyen olyan információt beírj, amely fontos lehet még. A cím megadásával így készen is vagy. Most már jöhetnek az ételek.